Na, utolsó szint, uraim, hölgyeim és uraim. Ugyanazok a szobák, csak egy szinttel magasabban. Itt még van egy ajtó. Ugyanaz a szőnyeg, csak azon az egy ponton kevésbé retkes. Itt még megvannak a izék. Na, itt bemegyünk, mert még megvannak az ágynemű is itt van. És mondja a padló, hogy nyikor, nyikor. Ez is mindenhol csak szoba, szoba. Ugye itt tudtunk volna följönni. Ez ugyanúgy egy hűtőszekrény volt valamikor. Az már nagyon régen elmúlt. És ugye a lámpám még bírja. Nem tudom, mennyit vehettem föl. Hogy ez 2 részes lesz. És én nagyon gondolkozok. Az a baj, hoppá! 203-as szoba. Ez legalább még rajta van a szobaszám. Nagyon menő. Jó napot, sziasztok! Hello! Bocsi! Itt volt a lift legteteje. Valószínűleg ebben a dobozban van a motorja, és ott a lift egészen legalul. Itt is nyilván a színnék a kapcsolószekrényei, és feljutottunk nagyjából a tetőre, tehát ezen felül már csak egy szint van, és akkor megnézzük szépen magát, az innen is a kilátást. Az jó, oké, ebből a szobából azért innen van kilátás. Az a 3-as határhegy, azt hiszem, ott vagyunk szembe. Remélem fél nappal szemben látszik is ebből majd valami. Órák óta van egy kis pókháló a fülemem, de nem tudom lekaparni, mert tele van a kezem. És olyan szinten csiklandott, hogy ezt el nem tudom nektek mondani. És akkor ezt mondtam, erről a szintről beszéltem, hogyha kijössz a folyosó végére, így, kinyitod az ablakot, úgy, és le tudsz ordítani a konyhásodnak, hogy mit akarsz zabbantani aznap. Ők meg elküldenek az anyádba. Ebbe a szobába akartam bemenni, mert itt van függöny. Nem véletlenül van itt függöny. Ez 2 szobás. Várjál. Itt valami nem klappol nekem. Lehet, hogy ezen az emeleten voltak a drágább szobák, amik 2 lakásosak voltak? Vagy 2 szobások akarom mondani? Mindjárt bemegyünk még 2-be, a biztonság kedvéért. Úgyhogy a díszpárna van itt, figyeld már. Amúgy az igaz, hogy ide nem is nagyon kell már fény. Csak úgy a belső terekbe. Itt egy ágyikó.
egyre izgibb, komolyan mondom. Mindjárt megnézzük egy másik szobát is, kíváncsiságból, hogy vajon az is 2 szobás-e. Így egy kicsit rágyorsítok. És már pedig igen. Lehet, hogy itt a felső szinten lettek volna a drágább apartmanok? Sanszosnak tűnik, az utolsó 2 ez biztos, hogy ez 2 szobás. Na ja, mindjárt visszatekerjük egy kicsit a járatot. Mert ahol dupla szobás, ugye ott hosszú a fal. Itt is hosszú a fal. De nem. Innentől nem 2 szobások. Látjátok? Itt már itt, ez lehet, hogy ez még 2 szobás. Na várjál. Most csak szúrópróba szerűen leellenőrzünk még egyet. Nem, ez már nem 2 szobás. És ő volt a 229-es szoba. Aha, jó. Felakadtam, nem szakadt ki a behemótos pólóm, mert akkor rosszul leszek. Aha. Jó, és akkor már nincs más dolgunk. Ezek 1 szobás voltak, az utolsó 2 volt 2 szobás. Az elnöki lakosztályok, hogyha nem tudom mi volt az. Na, akkor az lesz, hogy szépen fölmegyünk az emeletre, és megnézzük a panorámát, leviszem a kamerát meg a cuccaimat, és visszajövök pár fényképet még lőni. Valószínűleg itt is szobák lehettek, de hogy ezekből már nem maradt semmi, az fix. De a végén ott még van valami megmaradék, azt mindjárt meglessük. Igen, voltak szobák, itt is egy fürdőkádnak a izéje, a bekötése. Aha, ez a szoba nagyjából megvan. Itt is nyilván a buderáj. Majd egy kis féltetősök voltak, ugye nyilván a tetőszerkezete miatt. Most jelenleg ott mászkálunk, ahol valaha nem is lehetett. Ott a izé. Azt mindjárt megmutatom közelebbről. Ott van a lift motorja fönt. Aha, ott lehet kimenni, ott egy kis kibúvó, csak a létre már eltűnt alóla. Elvileg itt még van atombeton. Én megpróbálom megközelíteni. Lehet jobban járni belülről. De valahogy föl kéne másznom. Valószínűleg már felszerelés nélkül, hogy fölmegyünk telefonnal. Megnézzük még, mi van a legvégén. Mert az még viszonylag kulturáltan nézett ki. És idáig jött a lift maga. Hogy ez várjál. Hát itt a lift. Ez maga a lift. Ugye? Hát ebben az mászik bele, akinek 6 anyja van. Bocsánat. Kezd kiszállni a szám. Meg a torkom.
Itt még viszonylag egyben van az épület ezer része. Azt akarom megnézni, hogy aha, itt is volt egy kémény. Itt még nagyjából megvan. Figyeljétek! Így nézett ki a fa szerkezet. De jó, hogy te itt még meg vagy. És akkor így voltak az ablakok. Tehát erre volt egy ilyen minimális kis ráépítés. De majd meg fogok közelebb menni. És akkor innen tudták kifelé nézni, és itt volt a tető szerkezetének a vége. Húszas nyár. Itt még nagyjából egyben van. Valószínűleg a másik fele gyulladt meg, vagy gyújtották föl, attól függ egyébként. És ez a része itt még viszonylag egyben van. Ugye kimegyünk a legvégére, ugyanúgy, mint ahogy az előző szinten is. Hát ha ott még inkább, alakulunk, már hogy állapotban. És kóborlevő. Itt még viszonylag van tető. Itt már teljesen van tető. Mondom én, hogy alakul ez. Ugye ez is már 2 szobás. Itt még az ágyikó is itt van. Igen, így néz ki az ágyunk több évtizednyi ázás után. 17-ben volt 10 éve. 16 éve áll így az épület. Körülbelül. Most így fejszámolással, aztán max kijavítom magamat. És akkor megnézzük, az utolsó szoba volt lent is a legjobb. Hát, szó. Az előző jobb állapotban volt. És akkor, itt van a tető. És akkor így volt. És akkor ez a ráépítés, ez itt könnyű szerkezetes. És akkor itt volt az ablakod. És innen tudtál nézni. Úristen, de gyönyörű panoráma van innen. Ez jó lesz autónak, várjál. Szóval nagyon szépen megköszöntem még egyszer a szíves türelmeteket, és azt, hogy ismételten velem tartottatok egy urbexes túrán. A következő részben fogjuk folytatni, amit nem spoilerezek el, pedig már megvan, hogy hova megyünk. Addig is sziasztok! És pont lecsöppentette a kamerámat a ganyés víz. De jó. Nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit, én Balogh vagyok ismét, és a mögöttem elterülő Nimrod Hotelt fogjuk megnézni. Tartsatok hát velem! Itt leparkoltunk a kicsi kocsival, remélem nem lopják el, és már elénk is tárul a hatalmas épület. Eddig azt kell, hogy mondjam, hogy gyönyörűen sütött a nap, mire ideértem, beborult. Itt rögtön látok is egy autónak néhány alkatrészét, kárpitot leginkább. Cipőt. Igen, az a baj, hogy ez a hely fönn van a térképen is, szóval jelzett helyen van, ezért valószínűleg nem sok használható dolgot fogunk itt találni. Cica! Gyere ide! Ne menj el! Gyere ide! Pici cica, gyere! Cicic, gyere! Gyere ide! Gyere! Ne menekülj! Kap be akkor! Na mindegy, már találtunk valami érdekeset. Látjátok, már megérte följönni. Másfél órát utaztam ide, végre kocsival, úgyhogy egyelőre úgy néz ki, hogy minden rendben van. Ez ott valószínűleg a gázátemelője a hotelnak. Nem tudom, mennyire bírják a kamerában az akkumulátorok, úgyhogy megpróbálok viszonylag sietni. Ez ott valószínűleg a kazánház. Na. Azt nem tudom, hogy egyedül vagyunk-e. Nagy valószínűséggel, nagyon remélem. Ha nem, akkor hát így jártam. Valami már csepeg, ja, onnan csepeg fent fel a víz. Egy ágy.
néhány apróság. Full drogszag van. Az igazság, hogy szerintem ez az épület túlságosan népszerű ahhoz, hogy hajléktalanok lakják, úgyhogy hát gyerekek, nincs más út, mint előre. Na jó, hűvösnek már hűvös van. Már emberi hangokat hallottam. Na mindegy, akkor nézzünk egy kicsit körül. Jó öreg üvegcsörgés. Jó nyájasan öltöztem, amúgy rövidgatjában vagyok. Hogy ez mi volt? Fogalmam sincs. Úgy félszemmel azért próbálok figyelni, mert nem tudom mennyien vagyunk itt. Bazd meg, ezt jól szétverték, ezt az épületet. Az baj, hogy nagyon helyen van. Nagyon látványos helyen van. Földszint, pince, üzemen kívül. Ez ami étellift lehetett? Nem, ez az ajtó kibír. Ebből úgy tűnik, hogy kibír. Jó, kibír. Ez egy kis rá van egy asztal. Ez valószínűleg volt. Fűtés volt, vagy mi az? Légtechnikai rendszer volt. Az igazság, hogy nem nagyon tudom, nem nagyon készültem fel ebből az épületből, úgyhogy azt tudom, hogy ez egy hotel volt, ami már jó ideje bezárt, de gondolom ezt már ti is látjátok. Mert hogy nem túl sok információt találtam róla az interneten. Próbáltam viszonylag utána nézni, de pár ilyen régi képen kívül nagyjából nem találtam semmit. Egy hűtő, üdítős rekeszek. De omlik az épület, vagy már mi az az nagyon gatyánnak néz ki. Ez valószínűleg nem volt még a vendégek előtt egy olyan hely, ahol járhattak is volna, mert ez nagyon úgy néz ki, hogy szerintem ez az ipari zónája volt az épületnek. Eltaláltam. Nem voltam nagyon, vagy akarom mondani, hogy nem járok annyira rossz helyen. Igen, most nem beszélek annyira összeszedetten, ez direkt az, hát nem direkt, de azért van, mert egy kicsit azért próbálok fülelni, mert azért annyira nem vagyok biztos benne, mondom, hogy egyedül vagyok. Ez biztos, hogy a fűtés központ volt, itt rengeteg ilyen apróság van szétszórva alattam a földön. Szerintem ez valami boiler-szerűség lehetett. Vagy nem? Vagy nem tudom. Látjátok nagyjából az, hogy tehát a lámpától minden nagyon fényes, és minden visszatükröződik. Nem, ez volt a kazán. Ez biztos, hogy ez volt a kazán. Az, hogy ez... Jaj, bezd meg. Keresztül esik a ízén. A alattam lévő dróton. Óriás olivabogyós doboz. És pont azon gondolkoztam, hogy ezt a nagy átlagtól eltérjen, azt a videót úgy fogom megcsinálni, hogy most körbejárunk az épületet, és utána elmegyek még egy néhány fényképet gyártani, mert közben csináltam egy Instagramot a csatornának, egy újat, amin szeretnék pár ilyen elhagyatott épületes vackot csinálni, vagy mi az képet föltölteni. Ez egy belmagasság.